Na, szavaztok srácok, üdvözöllek titeket ebben a videóban. Ebben a videóban megtanuljuk kirakni a Rubik kockát. Nagyon fontos, hogy fogjuk tartani a Rubik kockát. Elsősorban itt úgy tartjuk, hogy azért értitek, hogyha kettőt kell forgatni, akkor így tudjuk csinálni, ha egyet kell forgatni, akkor így, aztán így, és ugyanaz a másik oldalt is. Na, első lépés, fehér kereszt kirakása, ami így fog kinézni. Na most megkeressük a sárga közepet, vagy a fehér közepet, bocsánat, és megnézzük, hogy ez például egy élelem, akkor ezt be is tudjuk rakni. Hopp, már a negyed kereszt készen is van, hopp, itt is van egy, kész is van a félkereszt. Most még keresünk, hopp, itt még van egy, akkor ezt behelyezzük. Így. Megkeressük a másikat, hopp, ez itt van, várjatok, ezt én kiveszem, hogy ne zavarjon. Ez itt van, akkor fel. És ki is jött a kereszt. Na most az lesz, hogy egy pillanat, csak beállítok egy jó kameraszöget. Na, meg vagyok. Most az lesz, hogy ezeket az elemeket fogjuk párosítani. Ezeket. Mint látjátok, ez a kettő készen van. Viszont van az, amikor egymással szembe vannak, de most szerencsére a jó. Ugyanazt az algoritmus kell mindegyiknél ismételni. Csak többször. Na, ilyenkor itt megnézed, piros, és jobb fel, teteje balra, jobb le, teteje vissza, és jobb fel. Mint látjátok, mindegyik egymáshoz helyeződött. Na most jöhet a fehér oldal kirakása, az egész. Itt most megkeressük, hogy például itt van ez a fehér, sárga, zöld. Akkor ide rakjuk, mert tudjuk, hogy fehér, sárga, zöld, akkor ezt ide behelyezzük. Ezzel a lépéssel így behelyezzük. Na most itt van az, hogy kék, narancs, fehér. Az ide kell, mert fehér, kék, narancs. Na, ezt is behelyezzük egy olyannal, hogy például ide hozzuk, akkor alul jobbra, bal le, alul vissza, és bal fel. Így. Na most keresünk még. Hopp, itt még van egy. Ez a kék, piros, zöld. Ez is a tetején van, úgyhogy behelyezzük. Viszont, hogyha van ilyen, hogy így áll, ezt ide visszük. Ide. Tehát ez, ami itt van, ez a fehér, ez konkrét ide kell. Szóval ezt így elvisszük, csak ezt balra, jobb le, bal, kettő jobbra, jobb fel, és behelyezzük. Mint látjátok, kész is van a fehér oldal. Nagyon királyok vagyunk. És még plusz az első sor. Na, most a második sor jön, ehhez meg kell fordítani a kockát, hogy itt legyen a sárga felül, és kerestek
olyan élelemeket, ilyeneket, ahol nincsen citromsárga. Például itt van egy kék narancs. Akkor ezt oda visszük a narancshoz, és megnézzük, hogy a jobb vagy a bal kezünknél van ahhoz a szín, ami itt felül. Most a kék nekünk a jobb kézre van, úgyhogy elviszük a tetejét balra, jobb, fel, bal, vissza, jobb, le. És látjátok, itt már párosodott is, és ezt itt szépen behelyezzük, ugyanúgy azzal a módszerrel, csak így tartjuk. Tehát teteje jobbra, bal, fel, teteje vissza, bal, le. Na most, ez meg is van, mint látjátok. Hopp, itt a kék-piros, ugyanúgy, akkor behelyezzük. Ugyanez az algoritmusok mindenhol, ilyenkor. Jó, keresünk, hopp, zöld narancs, ez is ugyanarra kell. Oda fordítjuk magadunk felé, és akkor így. Na most, itt a piros zöld, ugyanúgy kell. De van olyan, amikor a bal oldalon van, akkor meg úgy kell, hogy ezt így, várjatok egy picit, igen. Mindig az ellentétes irányába kell fordítani a színnek. Most tegyük fel, hogy ez a kék. Akkor ezt így behelyezzük. Így. Most ezzel a zöld-pirossal legutoljára azt is meg szeretném mutatni, hogy szedjétek ki. Jobb, fel, teteje jobbra, jobb, le, és behelyezitek. És mint látjátok, az a piros-zöld már ki is jött. Tehát ezt ide behelyezzük. Most meg is van az első két sor, kettő sor. Jó? Most ez a kettő élelem megvan a sárgában. Most a sárga keresztet fogjuk kirakni, de nem ugyanazt, ahol a fehér keresztet fogjuk alkalmazni, hanem egy sokkal másabb izét. Pillanat, csak megállítok gyorsan. Kicsit. Így. És sárga kereszt, oda visszük a zöldhöz. Ez lehet bármelyik szint, csak ugyanazt kell tartani magatok vele. És akkor jobb le, közepe balra. Jobb le, közepe balra. Jobb le, közepe balra. Jobb le, közepe balra. Ezt 4-szer kell megismételni. Áttekerjük, ahol nincsen. Jobb le, közepe balra. Jobb le, közepe balra. Jobb le, közepe balra. És jobb le, közepe balra. Mint látjátok, meg is van a sárga kereszt. Két sornak semmi baja, fehér oldalnak semmi baja, és a keresztnek sincs semmi baja. És kirakódott a sárga kereszt. Na most ki kell raknunk a sárga oldalt. Oda fordítjuk a zöldhöz. Ugyanúgy lehet más szín, csak úgy legyen, hogy mindig azt tartsátok ott. Nálam a zöld szokott lenni az, amit szoktam használni. Na szóval, van egy olyan elem, ami felfele néz, van olyan elem, ami így kifele. Én először mutatom azt, hogy amikor felfele néz.
Na szóval, jobb le, teteje balra, jobb fel, teteje vissza, jobb le, teteje balra, jobb fel, és teteje vissza. Most oda tekerjük, ugyanúgy a zöld közép marad középpontba. Most kifele néz, akkor teteje balra, jobb le, teteje vissza, jobb fel, teteje balra, jobb le, teteje vissza, és kettőt. Bocsánat. Mondom, és kettőt forgatunk. Na most ki van rakódva két sor, sárga kereszt, sárga oldal, sárga kereszt, és kirakódott a izé is. Na most keresünk egy olyat, hogyha van, persze, hogyha nincs, akkor ugyanazt az algoritmust kell többször megismételni, de nálunk van. Például 2 narancssárga, 2 kék, 2 zöld, 2 piros, akkor a saját színéhez húzzuk, például sárga, narancssárga, akkor a narancssárga középhez, és úgy tartjuk, hogy ez a 2, hát úgymond szem lefele nézzen. És ezt az algoritmust alkalmazzuk. Jobb fel, teteje jobbra, jobb fel, alul kétszer bal jobbra, jobb le, teteje balra, jobb fel, alul kétszer jobbra, és jobb le kétszer. Látjátok, ki is rakódott a szín, akkor ezt oda visszük a helyére, és mint látjátok, oda mentek a többihez a szem, amit úgymond úgy elneveztem szemnek, és ilyenkor így tartjuk a Rubik kockát. Nekem a zöld rakódott ki, nektek nem tudom melyik fog, mindegy. Oda viszitek a színéhez, és ezt az algoritmust alkalmazzátok. Teteje 2, fel, kéket a kékhez, közepe fel, ugye így van, és akkor vagy erre viszünk 2, én erre szoktam, le, erre, és vissza, és ki is rakódott a kockánk. Remélem tudtam nektek ezzel segíteni, ezzel a videóval, ez az első videóm, hozzátenném, és majd lesz egy sorozat, olyan sorozat, hogy nem olyan, hogy kell kirakni, hanem olyan, hogy egy pillanat, srácok, nem mondom, hanem egy olyan, hogy mennyi idő alatt tudom kirakni, mert ez igazából egy tutoriál volt, viszont én ennél sokkal gyorsabban ki tudom rakni. Na, remélem tudtam nektek segíteni, ha tetszett, iratkozzatok fel és lájkoljatok. Ennyi lett volna az videó, sziasztok!